Sziasztok! Ma vegán fahéjas csigát fogunk készíteni. Baráti körben mindig a kakaós csiga és a fahéjas csiga az, amit az összejövetelekre el kell vigyek. Nagyon nagy sikere van mindig, és ezt megcsináltam természetesen már évek óta vegán változatban is. Most annyiban más, mint a hagyományos fahéjas és kakaós csiga, hogy egy svéd módszert fogunk kipróbálni. Egy hölgynek láttam a Facebookon egy videóját, ahol ezzel a tekerési módszerrel és az ő töltelékével készítette el. A tészta egyébként az a saját receptem, ez nekem bevált, ebből szoktam aranygaluskát is, illetve húsvétkor fonott kalácsot is készíteni. 300 ml langyos növényi tejet, most egyébként zaptej, de teljesen mindegy, amilyen növényi tejed van, azzal 1 evőkanál porcukrot és 25 g élesztőt bekeverünk. Ugye úgy hívjuk, hogy futtatjuk az élesztőt, ugye a langyos tejbe az élesztő elkezd dolgozni. Nyugodtan használhatsz porélesztőt is, hogyha nincsen friss élesztő, de azzal is tökéletes lesz. 40 g almapürét felolvasztok, ugye nekem ez ilyen kis kockákban van a fagyasztóba, ez egy tojásnak felel meg, ez 2 evőkanál almapüréhez, hozzátesszük a liszthez, ugye csipet só van a tálba, és 500 g kell tésztalisztet használtam. Ehhez a recepthez mindig teszek a tésztához is 2 evőkanál porcukrot, ugye magában a tésztában is lesz egy kis plusz cukor. A kész felfuttatott élesztős tejet hozzáöntjük a liszthez, és én tálban szoktam kidolgozni, nem szeretem gyúrótáblán csinálni, hanem eleve abba a tálba szoktam kidagasztani, amiben majd utána keleszteni fogom. Kesztyűt érdemes húzni, mert akkor nem ragad rá a kezünkre. Ez egy félkilós mennyiségű liszt, ezt simán kézzel is ki szoktam gyúrni, hogyha már nagyobb 1 kilós mennyiség, akkor már géppel dolgozom, de egyébként nyugodtan, bátran neki lehet állni. Egy fél kiló az nem olyan megterhelő fizikálisan ennek a kidagasztása. Menet közben hozzáadjuk a zsíradékot, ami most egyébként kókuszsír, de bármilyen margarint vagy növényi olajat is használhatsz. Ugye ez a zsíradék fog abban segíteni, hogy sokkal foszlósabb, lágyabb lesz a tészta. Ezt mindenképpen érdemes hozzáadni. Dagasztani is könnyebb lesz egyébként, és hát sokkal jobb lesz a végeredmény. A keltésztalisztet nagyon ajánlom, sokkal finomabb lesz belőle a kész sütink, úgyhogy érdemes azt használni alapként. Addig dagasztjuk, amíg elengedi a tálat, amíg teljesen tiszta lesz a tálunk, és ugye mivel ebben van zsíradék, ezért nem lisztezek rá, hanem így, ahogy van benne, hagyom a tálban, nem fog beleragadni, és szépen kis gombócot formálunk belőle, és 1 órán keresztül keleszteni fogjuk. Rátesszük a tetőt, és egy langyos, húzatmentes helyre eltesszük a tésztát. Látszik, hogy gyönyörű, szépen megkelt. Nagyon örültem neki, hogy ilyen jól dolgoztak a kis élesztők. Meglisztezzük a nyújtólapot, és ugye ezt most nem dagasztom át, nem szoktam átszellőztetni, hanem egyből kinyújtom, hiszen még fogjuk őt még kínozni, mert még tekergetjük és vágogatjuk a tésztát. Teljesen a nyújtólapnak a méretéhez kell igazodnunk, tehát egy nagy, hatalmas tésztalapot kell belőle nyújtanunk. Egyébként alapesetben, hogyha normál fahéjas vagy kakaós csigát csinálok, akkor csak megkenem a vajjal, rászórom a fahéjat és a porcukrot, de most ennek a svéd hölgynek a receptjét követve, meg egyébként hát alapesetben is úgy kéne, de én lusta vagyok, és én csak rá szoktam mindent szórni. Na mindegy, szóval a lényeg az, hogy ennek a svéd hölgynek a receptjét fogjuk követni, és azt fogjuk rákenni a kész tésztalapra. De még nyújtunk rajta egy kicsit, mert még nem elég nagy, úgyhogy még egy kicsit húzgálunk rajta. 100 g margarinhoz 2 evőkanál fahéjat, 3 evőkanál barna cukrot és 3 evőkanál porcukrot teszünk. Ugye a konyhai rutinomból adódóan tudtam, hogy a barna cukor nem fog elolvadni, ez így is lett, esze ágában nem volt, úgyhogy előkaptam a kis titkos konyhai fegyveremet, a mini habverőt, és azzal próbáltam csomómentesre keverni. Aztán rájöttem, hogy teljesen fölösleges lesz ezt így kenegetni.
Nagyon soknak éreztem, de bátor voltam, és ráöntöttem az egészet a tésztára, és jól is tettem, mert pont elegendő is lett rá, nem is csorgott le a szélein. Kicsit hideg volt, most november vége van, kicsit hideg volt a konyhába, és látszik, hogy egészen mat lett a vaj, a margarin. Úgyhogy ugye ennek az lenne a célja, hogy a 3 tésztaréteget ugye egymásba hajtjuk, és ez összeragassza a tésztarétegeket. Hát ez most nekem nem igazán jött össze, mert nagyon hideg volt a margarin, pedig hát fel volt teljesen melegítve. És akkor most ugye a nyújtófával egy picit összedolgozzuk őket, és látszódik, ahogy szépen lassan vágtam föl a 12 csíkot, hogy a francnak se akartak együtt maradni. Na úgy, hogy akkor most kezdődik a tekerészés, szépen, ugye a videókban mindig annyira jónak tűnik, mindenkön ügyes és gyönyörűen föltekeri. Hát nem volt egyszerű, 12-nél már jobban ment, de az elsőnél még kicsit megküzdöttem vele. Miután fölcsavartok, ugye betekerjük csigaformába, és a végét alá tesszük, és így helyezzük át a sütőlemezre, és ezt 12-szer megcsináljuk. 15 perc, amíg felmelegszik a sütő, addig még egy picit utó fognak kelni, és amikor 210 fokra felmelegedett a sütőnk, akkor a növényi tejünkkel lekenjük a tetejét. Ugye ez arra szolgál, hogy ne égjen meg, és fényes nem lesz tőle, mert nyilván ez nem tojás, de kell, hogy a tetejét ugyanúgy lekenjük. 200 fokos sütőben 15-20 percig sütjük, közben figyelni kell, hogy meg ne égjen. 3 evőkanál porcukrot egy picike löttyintésnyi vízzel fogunk összekeverni. Inkább kevesebbet tegyünk hozzá, mert ahogy keverjük, látszódik, hogy fel fogja venni a porcukrot. Ezt nem tudom másképp mondani, csak úgy, hogy érzéssel, tehát inkább először picikével kezdünk, és ezt türelmesen addig kell keverni, amíg szép fényes máz állagú lesz. A cukormáznál mindig a türelem a legnagyobb technológiai szempont, hogy itt meg kell várnunk, amíg ez teljesen krémesen, mázasan, fényesen kikeveredik, és amikor ezzel meg vagyunk, akkor rá tudjuk önteni a csigáknak a tetejére. Ugye hagyományosan magyar fahéjas csigát porcukorral szórjuk meg, svédiesen meg locsolgatjuk egy kis cukormázzal, egyáltalán nem árt neki, nagyon finom lesz tőle. Most 6-ot kitettem, hogy lássátok, hogy elég nagy méretűek, úgyhogy ez simán ideális egy leves után egy második fogásnak, egy ebédnél, vagy akár egy délutáni teához, vagy egy bográcsozós összejövetelre is a baráti körben nagy sikere szokott lenni. Köszönöm szépen, hogy megint itt voltatok velem a konyhámban, várlak benneteket szeretettel máskor is. Tartsatok velem! Sziasztok!